Nem tudom, na elindult a videó végre. Hol vagyunk, baba? Hol vagyunk? Most jöttünk egy termálfürdőbe. Valentin napunkat is fogjuk kezdeni, kis Pancsival. Igaz, hogy rossz az idő, de nem baj. Nem vagyunk cukorból, nem ázunk el. Hermidi Sirmione. No go. Micsoda. Kocsi. Látod? Aha. Nem mivel kell ezzel nyírni? Nem tudom. Ez egy babakocsi. Olyasmi. Na Ricskó. Gyógyfürdő, termálfürdő, tessék. Ezt akartad? Megkaptad. Nyugodtan kicsit legyek. Tessék, termálfürdő. Integes. Behagytad? Ki tudod venni? Tyűha. Első segély. Igen? Azt hittem, hogy majd küldenek téged is. Hello! Ez de jó! Apám! Menjünk itt ki, aha. Na Ricskó, fürdőt akartál? Itt a fürdő. Wow, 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 wow. Ez de kurva jó. Azt a kúr. Na öcsécském. Ezt nevezném fürdőnek. Ilyen mély a víz. Látod? Ilyen mély a víz. Nem kacsaúztató. Kicsit szerelmem alig halad. És, jaj, milyen sodrás van itt. Megmutatom, hogy hol van maga a fürdő. Nézzétek csak, nézzétek csak! Azt nézzétek meg! Tadám! Látjátok, látjátok? Vagy nem látjátok, nem látjátok? Na. Szóval ezt lehet látni. Na és most megyek vissza a babámhoz, mert megfagy a seggem. Gyorsabb? Gyorsabb? Nagyon gyors vagy, nagyon gyors vagy. Örülten gyors vagy.
Azt akarom mondani, hogy melyik medence, amelyik meleg igazán. Wow! Szia, baba! Ez annyira nem meleg, azt hiszem, hogy ez meleget víz. Így csinál. Csinál, tornázó, mutasd csak, hogy csinálod, tornázó. Azt a de erős, úristen de erős. Indul. Veronával ott hagytuk a lakatunkat, és van egy közös kulcsunk, a szerelmünk kulcsa. Én ezt megcsókolom, Én is megcsókolom. szerelmem megcsókolja, és most beledobjuk a gardatóba. Jó nagyot dobjál majd, jó nagyot. Nagyot! Én! Most már ezt a szerelmet szét nem választhatja senki.